December 1-én beköszönt az adventi időszak, meggyújtjuk az adventi koszorún az első gyertyát, és kezdetét veszi az ünnepekre való hangolódás, a karácsonyra készülődés. Városunkban hagyomány, hogy a hónap kezdetével karácsonyig minden este felgyulladnak a fények Kiskörös valamelyik házának, épületének ablakában. Az elmúlt 4 év sikerén és népszerűségén felbuzdulva, Supka Éva idén is megszervezi az adventi ablaknyitogatót, melyet még a Covid hívott életre. Annak idején, amikor egy kicsit így pánikba is estünk, hogy ellopja a járvány az életünket, ellopja az ünnepeinket, és hát nyilván leginkább a karácsony érezte ezt a legfőképpen, akkor találtuk azt ki, és akkor a Szilveszter Társulat tagjai volt a csapat, tehát, vagy az a stáb, akik ebben beleálltak, és azt mondták, hogy igen. Azóta az előző évek sikerének köszönhetően a díszíteni vágyó emberek listája már augusztusban betelt, akik között nem csak családok, hanem évről évre egyre több intézmény is szerepel. Azonban az, hogy melyik napon mely ablak borul ünnepi pompába, az csak aznap délelőtt egy rövid vers formájában derül ki. Ahogy ezt hagyományok szerint lenni szokott, este 6 órakor nyit az adott ablak, és 8 óráig van a vendégvárás. Tehát ez a 2 óra hossza hidegben is, meg egyáltalán nem jelent talán akkora terhet, bár ezt aztán nyilván vendégfogadó függő, hát valahol még éjfélkor is beszélgetnek, de hát ez már az ő dolguk, illetve vállalásuk. Minden nap, ahogyan eddig is szokott lenni, a Facebookon, az én Facebook oldalamon egy versikével köszönök be reggel, általában 9 óráig ez meg szokott történni, és abban van elrejtve az adott hely, az aznap esti adott hely. A közösségépítő kezdeményezés során amellett, hogy vendégvárással kedveskednek a házigazdák, az idén jótékonykodásra is lesz majd lehetőség. A vendéglátóknál elhelyeznek akár egy üveget, akár egy dobozt, bármit, és az érkező vendégek ki a lehetősége szerint, ki a szándéka szerint adakozhat. Ha beledob egy 100-ast, azt is megköszönik. Nem is akarok ebben nyilván állást foglalni, ha nem rak, akkor se történik semmi. Ami nagyon-nagyon fontos, hogy ezt az összeget, ami esténként összegyűlik a vendéglátóknál, 23-án, és akkor itt elárulom, a 23-a majd, hogy nem inkább a záró alkalom, az nálam lesz, és ott fogjuk beleborítani egy közös dobozba, és ott fogjuk megszámolni és átadni a Megóvlak, illetve az Őszpofik Alapítvány vezetőinek. Emellett a gyermekekkel foglalkozó intézmények az adott este befolyt összeget saját céljaikra fordíthatják. Az ablakok nagy része tehát még titok, azonban Supka Éva elárulta, hogy december 1-én a polgármesteri hivatal ablakában gyulladnak fel először a fények, a 2024-es adventi ablaknyitogató pedig december 24-én, szenteste a katolikus templomban zárul, ezzel megnyitva a csodálatos ünnepet, a karácsonyt.